Ilyen hangos és lelkes szurkolótábora nagyon kevés sportolónak van, az Arak aktív versenyzői azonban megérdemelten sportoltak a folyamatosan dübörgő csarnokban. Nagyon jól érzem magam, hát egy kicsit nehezebb feladatok vannak. Ez a mozgás örömének felfedezése volt az egyik legfontosabb célja a versenysorozat elindításának 20 évvel ezelőtt, mondja az Arak elnöke. Hirt Károly hozzátette, az atlétika alapjait sajátíthatják el a gyerekek ezeken a vetélkedőkön. Megismertessük az alapmozgásokkal, az atlétikai alapmozgásokkal a gyerekeket, élményt szerezzünk nekik, magát a sportágat, az atlétikát beültessük a gondolataikba. Éppen ezért egyébként nincs is létszám problémánk, mert rendkívül sokan jelentkeznek és jönnek hozzánk. A gálán azok az osztályok vehettek részt, melyek a korábbi elődöntőkön jól szerepeltek. Az Arép csarnokban 12 iskola több mint 400 alsós kisdiákja lett bajnok, hiszen mindenki nyakába érem került. Ez a mai napi ünnepek a sportnak, az egészséges életmódnak és a közösségnek. A díjakat Mészáros Attila alpolgármester, Szauter Ákos a Széphő ZRT vezérigazgatója, valamint Török Szabolcs a Székesfehérvári Tankerületi Központ igazgatója adták át a versenyzőknek és a felkészítő tanároknak.